Ezt az itt mellettem ülő kertészmérnöknek, Tóth Istvánnak, akit szeretettel köszöntök. Jó napot kívánok. És köszönöm szépen, hogy elfogadta a meghívásunkat. Az én kérdésem az, hogy egy ilyen kert öntözésekor mekkora vízszámla tud kijönni? Hát a vízszámla az érdekes kérdés, mivel egy olyan 150-200 négyzetméteres kertbe véve ezt példának, és amiben mondjuk azt, hogy 150 négyzetmétert a gyep foglal el, a többit meg a bokrok és a gyümölcsfák vagy más díszfák, ilyen napi 1,5-2 köbméter víz megy el. Na hát ez azt jelenti, hogy 45-50 köbméter víz havonta, aminek, ha azt gondoljuk, hogy mennyibe kerül egy köbméter víz, akkor eléggé érdekes ára jön ki. Viszont, hogyha nem egy ilyen programozott és egy automata öntözős berendezést használunk, akkor sokszor többet öntözünk, mint amennyit kéne, és akkor ez megnőhet még 50%-kal is. Értem, tehát mindenképpen érdemes egy ilyen berendezést beszerezni egy olyan valakinek, aki tényleg ad a kertjére, aki szép kertet és szép gyepet szeretne magának gondolni. És kényelem, és biztonság, mivel el tud utazni, nyugodtan nyaralni, mert az öntözőrendszer biztosan nedvesen tartja növényeit. Na most, de ennek megvan nálunk a hátránya is, mivel még a vízművek nem engedik, hogy 2 vízórát szereljenek be a kertbe, és ennek a vízmennyiségnek kell fizetni a kanalizálási összegét is. Értem, tehát, hogy azért komplexebb a probléma, mint igen, olyan. Igen. Ön hogy tudja Kolozsvár szinten például hány olyan mondjuk magánkert van, vagy egyetlen az emberek ráharapnak az ilyen modernebb dolgokra, vagy azért maradunk a régi technikánál, fogjuk a slagot és öntözgetünk? Hát nagyon sok van, legalábbis azt lehet mondani, hogy majdnem több mint felének, akinek szép kertje van, azoknak mind öntözéses rendszerük van, mivel elég nagy felületek vannak, vagy nagyon értékes növények vannak, amiket azért nem rizikóznak, hogy elveszítsék, például csak egy olyan banális ügyben, hogy nem öntözték meg, mert nem tudták, vagy pontosan, és ebben a periódusban azért ez nagyon aktuális, mert az emberek szabadságolni mennek, 1-2 hétre elmennek otthonról, és azért a virágot csak kellene öntözni, mint ahogy a gyepet is. Nagyon gyönyörű, szép gyepet láttunk itt a bejátszásban az előbb. Mennyit kell egy gyepen dolgozni, hogy ilyen szép legyen? Tehát azt ugye öntözni kell, nyírni kell, stb. Maradjunk most egyelőre az öntözésnél. Egyetlen ugye elhangzott itt a bejátszásban is, hogy mennyi időközönként kell öntözni, na de mire kell odafigyelni még ennek kapcsán? Hát a gyepet azt nyírni kell, legalább egy héten egyszer a ház melletti gyepet, és azért, hogy nyírjuk, azért kell őt tápozni és kell öntözni is. Na most, hogyha mi nem nyírjuk a gyepet, akkor az virágozni fog, magot hoz, és akkor a vegetatív részei, a leveli, azok már nem fejlődnek annyira. Ezért nem lesz olyan szép egyenletes gyepünk. Tehát hetente legalább egyszer nyírni, és évente legalább 2-szer szellőztetni. Az meg mit jelent, hogy tápozni, tehát mivel szórjuk be? Tápozni vannak különböző kézi vagy tolható ilyen kis szekerek, amikbe a tápot egyenletesen szórja ki, ezt is ki kell számítani, hogy körülbelül mennyi táp kerül, és ismerve a földnek a tápanyag értékét, mennyit található már benne, azt szerint számítjuk ki, hogy mennyit juttatunk ki, és ugyanebben a számításba bekerül az is, hogy még milyen növények találhatók a gyep mellett beültetve, ugyanúgy gyümölcsfa vagy egy díszfa, aminek a használatát is rá kell számolni, hogy azon a részen annyival többet kell, amennyit mondjuk a gyep és a fa elhasznál, mivel meg kell felezzék ezt az anyagot. De mindehez azért gondolom, hogy egy szakember segítsége nagyon jól fog, mert az ilyen kérdésekhez nem mindenki vagy utána kell olvasni elég komolyan, mert nem lehet csak akárhogy, mert akkor ha túl sokat adunk, kiégethetjük a gyepet, vagy szennyezzük a környezetet. Itt az előbb ugye egy ilyen talicskáról beszélt, a tápozó talicskáról, de itt a bejátszásban egy ilyen szúrós szerszámot görgetett maga előtt, az mi volt? Az a szúrós szerszám, azzal megsértjük egy kicsit a gyepnek a gyökerét, és egy kicsit a filcréteket fellazítjuk, meg a föld réteg felszínét fellazítjuk, könnyebben kerül be a levegő a gyökerekhez, a víz nem csorog le olyan gyorsan, nem folyik le olyan gyorsan a föld felszínéről, és ezért jobban van hasznosítva, és jobban fejlődik a gyep. Jobban van hasznosítva a víz, és jobban fejlődik a gyep. Így, ahogy ön mesél, meg a bejátszásban is, ahogy mesélt, olyan könnyűnek tűnik egy ilyen gyönyörű szép gyepet fenntartani, megtartani, de azért a valóságban tényleg azt látjuk, hogy néha foltokban kiég, néha foltokban fehér, azért vannak bizonyos részei, hogyha nem is az egész begyepesített területnek, de vannak bizonyos részek, ahol valami vagy betegség, vagy kórokozó felüti a fejét. Ilyenkor mit tanácsol, mit tegyenek az emberek? Nagyon sok
kórokozó megbetegség van, ami támadhatja a gyepet, és ezt általában először is a rossz tápadagolást szokta kiidézni, meg vannak bizonyos ilyen érdekesebb időjárások, hogy mondjam azt, amilyen épp ezen a nyáron is voltak ezek a nagyon nagy forróságok, amikor muszáj volt öntözni, mivel ha nem öntözünk, akkor kiszárad. Na most, de annyira forró volt, hogy a nap, hogy az már kezdte perzselni, páratartalom nagy lesz, megindultak a betegségek, és akkor sokszor befoltosodik a gyep, hogyha túl van tápozva. Hogyan lehet kezelni? Mi itt a megoldás? Vannak különböző gombaölőszerek, amikkel ezekkel, hogyha épp időbe észreveszi az ember, be lehet permetezni a gyepet, és akkor ezt a gombát meg lehet állítani, vagy a tápadagolást egy kicsit alább hagyjuk, vagy legalábbis a nitrogén tartalmú tápanyagokat kevésbé adjuk, és nagyobb kálium tartalmút adunk a gyepre. Esetleg, hogyha a nézőknek, akik most így fölkapták a fejüket, hogy hűha az én kertemben is ilyen hasonló problémák lehetnek, hol tudnak utána nézni, hol tudnak utána olvasni, milyen oldalakat keressenek netán az interneten, vagy hol lehet szakembereket megkeresni? Hát szakembereket általában az ilyen szaküzletekben ott meg lehet találni őket, mert mindegyik szaküzletben azért felvesznek. A nagyobb üzletekben ott eléggé kevésbé, mert azért mégse, de vannak a különböző karbantartó cégek, amelyeknél bizonyos be lehet menni, és sőt ki lehet kérni őket konzultáció szempontjából, tehát szerintem szívesen segítenek bárkin. És ami az internetet illeti, ilyen jellegű oldalakat hol találnak? Az interneten, hát vagy milyen kulcsszavak vannak esetleg, amelyek segítenek? Vagy fuzáriózis a gyepbe, ez egy gomba, vagy a gyepszellőztetés, miben áll, hogy kell készíteni, mikor kell megcsinálni ezt, milyen gépeket kell használni, mert többféle gép van, mély szellőztetés, felszíni, csak félcőszegyszedő, csak karcoló, csak... Na jó, én már elvesztem ebben a témában. Ugye egy kertben nem csak gyep van, hanem vannak más növények is, fák, virágok, netán cserepes virágok is. Mindezeket ugye megtámadhatják, ugyanúgy kórokozók, mint ahogy a gyepet megtámadják. Ilyenkor mi van? Ezeket külön kell? Igen, ezeket külön kell permetezni, sőt, ezeket inkább támadják, sokkal inkább támadják, mint a gyepet. Ugyanúgy, mint például a gyepet nem támadja meg például egy atka, vagy nem támadja meg egy levéltető, de az ugyanúgy megtámadja például egy rózsát, vagy megtámadja az almafát, vagy megtámadja például a szederbokrot, vagy bármit. És ilyenkor is ugyanaz a felállás, hogy vagy utána nézni, vagy szakembert keresni. Igen, de általában, hogyha szakember van, mondjuk úgy kéznyújtásra, akkor az szokta mondani, na most vigyázzunk, mert ilyen időjárásban ezek a betegségek előnyben vannak, hogy szaporodjanak. Vagy ebbe a hónapban, ennek a felébe ilyenkor szaporodik ez a bogár, vagy az atka, és akkor ilyenkor jó beavatkozni, mert ugye mi is akarjuk túl kémizálni a kertünket, mert egy természetes kertet szeretnénk, de viszont be kell avatkozzunk bizonyos esetekbe, és a kulcsa az, hogy a megfelelő pillanatban avatkozzunk be, mert hogyha túl sokat beavatkozunk, akkor tönkretesszük azt a bogarat is, ami minket segít, és a rosszakat megöli. Értem. Ugye az öntözés kapcsán kezdtünk el beszélgetni. Ilyen esetekben, tehát amikor egy ilyen bizonyos berendezésbe van téve a kertbe, és öntöz folyamatosan, ugyanazt a mennyiségű vizet adja ezeknek a növényeknek is, fáknak, virágoknak, mint a gyepnek, vagy itt azért eltérő? Nem, itt különböző mennyiségű, ezt mindig ki lehet számítani, és különböző zónákra van osztva, például az árnyékos zónákra kevesebbet, meg a naposokra kevesebbet, vagy volt a bejátszásban is, és ezeket mindig lehet, hogyha tudjuk, hogy egy szárazabb időjárás jön, amikor ugye a levegőben a páratartalom is kisebb, tehát az is segíti a növényeinket. Az is kisebb, és próbáljuk, hogy megnövelni a vízmennyiséget, akkor ezekből a programozókból lehet százalékszerűen is növelni az öntözést. Ha meg eső van, akkor vannak az esőszenzorok, ami ugye ez egy része ennek a rendszernek, és az leállítja az öntözést, attól függ, hogy mennyire állítottuk be, hány milliméteres csapadék volt az utóbbi 24 órában. Ugye térjünk vissza egy picit a kórokozókra és az atkákra és társaira. Ezen a nyáron például mi a idézőjelesen mondom divatos kórokozó, vagy van ilyen, hogy bizonyos években egyik kórokozó jobban támad, másik kevésbé? Hát Kolozsvárt nézve végül is a
megy virágzásakor, akkor volt egy hideg, esős, csapadékos hét, és mikor a megyfa virágzik, és ilyen az időjárás, akkor a moniliózis, mint betegség, azt támadja. Nagyon könnyű felismerni. A moniliózist a friss ágvégek virággal együtt elszáradnak, rajta maradnak szárazon a megyfán. Most ez a moniliózis, ez legfőképpen akkor támad, mikor ilyen időjárás van. Ezt könnyű bele védekezni rézalapú permetezőszerekkel, de az elszáradt ágakat azt le kell vágni többől, tehát azokat a rövid kis ágvégeket. A bogarakkal szemben nagyon sok volt a levéltető, és nagyon sok volt az atkatámadás is, mivel meleg volt, és nagyon sok generáció tudott kifejlődni ahhoz, hogy támadják a növényeinket. Ez a virágok kapcsán is így van, vagy ez csak a fákra vonatkozik, amiket minden egyes növénynek megvan a saját korokozója, általában nagyon sokat megosztanak egymás közt, és vannak növények, amelyek jobban ellenállnak bizonyos támadóknak, vannak növények, és a szebbek, azok nem állnak olyan jól ellen, ezért azért a szebb növényeknek kell segítenünk. Kényesebbek egy picit, igen. Gondolom. Ugye most a kertből menjünk befele a házba, mert hogy ugye szobanövényeink is vannak, különböző fajták, különböző formában. Mit kell ezeknek az ápolásáról tudni? Tehát, hogyha bizonyos, szinte azt mondtam sebeket, de mondhatnám talán ezt is, hogyha bizonyos foltokat veszünk észre leveleken, lapikon, mit kell tegyünk? Utána nézni szintén, beírni internetkeresőbe, hogy néz ki az a folt, vagy elmenni egy kertészmérnökhöz, szakemberhez, és megkérdezni, hogy mit tenni. Mindezt megtehetjük, viszont azt kell tudjuk, hogy benne a házban szárazabb a levegő, a száraz levegőben jobban támadnak az atkák. Vannak bizonyos növények, amelyek atkákra, pajzstetűre vagy gyapjastetűre érzékenyebbek, és ezek támadják is őket. A benti növényeinket ebbe az időszakban egy kicsivel többet kell öntözzük, mivel a fény és úgy a nappali fény idő is hosszabb, mint télen. Tehát ezt korrelálni kell a vízmennyiséget a fénymennyiséggel. Tehát, hogy többet kell öntözni őket. Többet kell öntözni őket, de nem álljon se pangó vízbe, mert az még rosszabbat tesz nekik. Oda kell jobban figyeljünk rá. Na most általában az ablakok nyitva vannak, mert szellőztetünk, húzat van, jobban száradnak a cserepek. Vagy a kedvenc növényeinket kitesszük egy félárnyékolt teraszra, vagy bárhova, oda kell figyeljünk. Ha esetleg a cserepét süti a nap, akkor abból biztos kiszárítja a vizet, és ezért naponta kell öntözzük ezeket. Mennyiben ajánlott az például, hogy az ilyen nagyobb levelű szobanövényeket lemosni? Tehát portalanítás így is úgy is megtörténik, de hogy mit tudom, vízes rongyal lemosni, vagy esetleg dus alá tenni, és azzal lemosni. Az őket. Nagyon jót tesz nekik, arra kell figyeljünk, hogy ne legyen szörös levelű növény, mert azokban megmarad a vízcsepp, és akkor penészedik, viszont ezeket a nagy fényes levelűek jól esik nekik. De arra kell figyeljünk, hogy a vízhőmérséklete szobahőmérsékletű legyen. Mert hogyha túl hideg vízzel öntözzük, az sokkolja őket, és akkor ezzel megállíthatjuk a helyes fejlődést. Tehát a növények is élőlények, úgyhogy ugyanúgy kell figyelni rájuk, mint bármelyik emberre vagy gyerekre netán. Beszélgetésünk végén nagyon röviden, ugye egy percben esetleg, hogyha még beszélnénk ezekről a tápanyagokról, ugye most már minden üzletben, nem csak szaküzletben lehet kapni bizonyos fajta virágokra vonatkozó tápanyagokat. Ezeket milyen időközönként használjuk? Tehát ezekre általában rá van írva, hogy mikor, hogy kell adni, mert kötelező, a gyártócég kötelező van, hogy utasítást adjon róluk, mivel mérgező anyagok, és ezért éppen azért, tehát mérgezők mind emberi egészségre, és ezért rá kell írni, hogy kell őket használni, milyen időközben. Na most a tél felé menve azért kezdjük csökkenteni a kinti növényeink tápozását, vagy csak speciál télfelkészítő tápot használjunk ezek növények tápozására. Ha meg nyáron és a benti növényeket és a cserepes növényeinknek pedig úgy adhatunk folyékony tápot, amit mondjuk hetente egyszer vagy hetente kétszer jutatunk rájuk, ami lehet permetezés formájában, levéltápként vagy öntözés formájában, vagy adhatunk nekik egy granulátumot, ami hosszú távon keresztül szívódik fel, és amiatt a földbe keverünk bele. Nagyon szépen köszönöm Tóth István kertészmérnöknek, hogy itt volt, és mindezeket elmondta. Én szerintem a nézők köszönetét is tolmácsolhatom, hiszen nagyon érdekes és fontos információk hangzottak el. Köszönöm szépen. Köszönöm én is a megkezdett viszontlátásra.